Sziasztok, én Azazel vagyok, és akkor folytatjuk az SSO feladat sorozatot, ez pedig a hatodik rész. Jaspernél jártunk. Egy vén bolond. Menjünk el Justinhoz. Én megint nem fogok lovagolgatni, simán hazaszállítással megyek. Orlandba. És innen pedig vagyunk Justinhoz. Annyi jó abban a lószállítóban, hogy ez a leglehetetlenebb helyekre is utánad jön. Ó, aha, sárga a lobunknak a kis mosolygos fejecskéje. Nem mutatja az izikonokat. Nem baj, azért leápoljuk a lovat. Úgy ne legyen neki sárga. Igen, a kutyám éppenséggel a labdáját akarja megenni. Legközelebb konyon be fogom zárni addig, amíg én itt videót veszek föl. Na nézzük, milyen pólót kaptunk. Ugyan zöldet. És még mindig rosszabb, mint ami rajtunk van. Szóval... Justinnál már vagyunk. Egyből egy csomó sárgánk lett. Menjünk Pinta felé, aztán csináljuk szép sorba őket, aztán majd meglátjuk. Cica! Szia, Cica! Te ki vagy? Máó, azt mondja Máó. Szívszaggató a miákon. Elveszett kis cica. Szervus kis cica. El kell vinnünk a kis cicát Pinta erődbe. Mert ottan lakik. Gazdia. Azért lepődtem meg egyébként hirtelen, hogy cica, mert ez nem kezdetleges feladat, ez nem olyan rég jött be a játékba. És nem gondoltam volna, hogy ezt így ilyen hamar kiadja. Igen, nem veszek fel addig másik küldetést. Először adjunk le egyet. Paci! Milyen kis fehér zoknyai vannak, nem is figyeltem. Igen, most mindenhol ilyen szánkók lesznek. Igaz, hogy sárga, de azért nem foglalkozom azt azokkal, mert ezek ilyen mellék feladat, és csak karácsonykor van bent, kutyám rombol. Csak azért nem foglalkozom most ezzel a Mikulás szános feladattal. Én inkább kutyás vagyok. Jó. Akkor ez is megvan. És ha már itt vagyunk, akkor itt is van egy sárgánk egyből.
táskát, nem keresek táskát. Ja, igen, és ugye én nekem már van nyeregtáskám, de az csak azért, mert amikor regisztráltam, én kaptam egyet. És meg is kaptuk az első nyeregtáskánkat. És valahol van még egy sárgánk. Ja igen, a szána sárga, azra most ugye, mint mondtam, nem foglalkozunk. Temoleras emberként is van sárga. És nála csak ennyi volt a feladat, hogy beszélni kellett vele. Valaki rám írt. Nem, globális csat. Pinta erődben is több, sárga most jelenleg. Akkor elmegyünk fölfele. Most jelenleg a lovas piacot sem fogom megcsinálni. Talán majd egy másik feladatba. Fölmegyünk oda a Dói Kolostorhoz. És akkor ott van egy sárgánk, azt megcsináljuk. Ha minden igaz, akkor elvileg az olyan bárányos feladat lesz. Nem vagyok benne biztos. De most legalább akkor kiderül. Igen, Twinki a kis bárány. Közben szednünk kell füvet is Twinkinek. Ezzel kell majd visszacsalogatni. Arra fent biztos, hogy nincsen a bárány. Talán ennek a hegynek a túloldalán lesz. Hát meg is van. Megvan Twinki. Gyorsult. Fuss Twinki. Twinki az, ami csokoládé egyébként, ha jól tudom. Csak nem Magyarországon.
Méri pici báránya, báránya, báránya. És hát ment a ló alatt. Jó, köszönöm, hogy megnéztétek. Majd innen folytatjuk a küldetéseket. Ez most ilyen kisebb, rövidebb rész lett. Ez most így alakult. Ha minden igaz, akkor majd jobb felül megtaláljátok az előző videónak a linkjét. Sziasztok!